Senédán. Na, az első videókban igazából Skyhold-dal fogok megismerkedni, legalábbis én most bejárom az összes területét, meg megtudni, hogy hol vannak a többiek. Ugyebár megmutattam, hogy Kovács műhely hol van, Josephine itt található, meg ugyebár ahol tanácskozok a többiekkel, azt is mutattam, hogy másik asztal máshogy mutatja a dolgokat, és hasonlók. De természetesen itt is vannak feladatok, például Colt megkeresni, Várikkal is kellene beszélni dolgokról. Például a titokzatos emberről, aki tudna esetleg segíteni nekünk. De akkor szerintem kezdjük el a beszélgetést Solasszal. Mit tud esetleg ő elmondani Corypheusról? What more can I tell you? Cassandra and Varric seem more familiar with their adversary. You've given me good counsel before. I could use some now. My apologies, Inquisitor. My poor manners shame me. I Hát claim no igen. secret wisdom, but I will guess as best I can. Köszi. Mit tudsz elmondani arról a gömbről, ami nála volt? As I said, that must be the means by which he created the breach. I suspect the blast that destroyed the Conclave was more accident than anything. The result of unlocking power that had sought release for ages. What I cannot understand is how he managed to survive such an explosion. Tehát akkor ez az ősi effektől maradt vissza. I never would have believed a Divinta mage could unlock such a powerful relic. Clearly enhances his abilities, giving him access to power he should never have known. Like the power to control the archdemon. Indirectly, one assumes. Nothing in any law connects my people to the old god dragons who became archdemons. Mit fog vajon What do you csinálni? think Corypheus will do next? You shamed him when you destroyed Haven. Spoiled his glorious victory. It would be worse to acknowledge that you had done so. You must continue on his course or show weakness. He will return to his plans to throw Olé into chaos, and then conquer it for Divinta. Biztos, hogy benne? You're sure that's what he'll do? As certain as is possible, assuming I can plausibly predict a man who seeks to rise to godhood. And can you? The key is understanding this. No real god need prove himself. Anyone who tries is mad or lying. His deception will undo him, as it has done countless fools before. Mindegy, hát igazából az, hogy Istenné akar továbbra is válni. What can you tell me about the source of Corypheus's power? According to the law, the ancient magistars of Divinta received guidance from the old gods. Igen. Corypheus commands a false archdemon, a corrupted old god. This suggests he no longer sees himself as their minion. Some of his unique power comes from the corruption of the blood. The rest may come from the orb he carries. Beszélj most I'm inkább interested in what you magadról. told me of yourself and your studies. If you have time, I'd like to hear more. You continue to surprise me. All right, let us talk. Preferably somewhere more interesting than this. Jó. De hová? Hát most kíváncsi vagyok, hogy mi lehetne számodra kényelmes hely, ahol mondjuk beszélhetnénk. Mindegy, ezt most el akartam így kerülni, ezt a töltésképernyőt, de azért kíváncsi vagyok rá, hogy mi újat tud mutatni nekem Solasz tudásával kapcsolatban, illetve hogy hol gyakorolta a mágiáját. Nagyon érdekelne. És hogy mit értett az alatt, hogy kényelmes helyen. De most majd kiderül. Aztán szerintem beszélek még a többiekkel, aztán Colt is megkeresem, aztán Varikkal is beszélek. Kíváncsi vagyok, hogy vajon tényleg ugyanaz a Hawk fog megjelenni vajon, ha róla van szó, ha bár nem hiszem, hogy Anderst ide hívná, mert szerintem azonnal elfogná az Inquizíció bármelyik katonája, és akkor
ki is végezhetnénk mi. De azért kíváncsi lennék rá, hogy mi történhetett vele. Várj, Haven. Mi a fel? Why here? De Haven ez... is familiar. It will Igen. always be important to you. We talked about that already. Jelenne nekem mindig fontos. Itt tartottak fogva, igen. I sat beside you while you slept, studying the anchor. Hm. Ez... I'm glad someone was watching over me. You were a mystery. Heh. You still are. I ran every test I could imagine. Searched the Fade, yet found nothing. Cassandra suspected duplicity. She threatened to have me executed as an apostate if I didn't produce results. Úgyse hagytam I would volna. never have Ha agreed to belmondjuk, úgyse You were in no lett volna. position to argue. Igen. Sokat nem You were szólhattam never volna going to bele. wake up? How could you? Mortals sent physically through the Fade. I was frustrated, frightened. The spirits I might have consulted had been driven away by the breach. Although I wished to help, I had no faith in Cassandra, or she in me. I was ready to flee. És hová? The breach threatened the whole world. Where did you plan to go? Someplace far away, where I might research a way to repair the breach before its effects reached me. I never said it was a good plan. De végül is nem mentél el. I told myself, one more attempt to seal the rifts. I tried and failed. No ordinary magic would affect them. I watched the Aztán... rifts expand and grow, resigned myself to flee, and then... Ja. És akkor történt ez. It seems you hold the key to our salvation. You had sealed it with a gesture. And right then, I felt the whole world change. Örülök, hogy maradtál azért. For all our sakes, I'm pleased that you stuck around. As am I. You have fractured rules of man and nature, and you will shatter more before you are done. To visit me here, and you not even a mage. What do you mean? Where do you think we were? This isn't real. Hát nem, mert That's Haven not elpusztult. Probably best discussed after you wake up. Ó. Jó, oké. Hát az álmok világában voltunk. Vagyis az enyészetben. Ahogy a májusok nevezik. Vagy túlvilág, vagy ahogy tetszik. Hát ez érdekes. De lehet, hogy most nem folytatom vele való beszélgetést, hanem megkeresem a többieket is. És akkor majd kiderül, hogy mivel haladjak tovább. Még igazából nem döntöttem el, hogy mi legyen. Remélem, hogy most már a specializációkhoz most már ténylegesen el tudok jutni. Csak azt nem döntöttem el, hogy bajnokként legyen a kunárim, vagy pedig a River, vagy lélekfaló, vagy hogy hívjam. Győrjön, River. Mindegy. De szerintem lehet, bármennyire is jó fiúnak alakítottam ki eddig ezt a kunárit, lehet, hogy inkább a River érné meg. Mert templanárius az alapból kizárva, főleg a fajom miatt. Na és be is jött, ahogy látom.
Hogy most már lehet a specializációkhoz, igen. Aha. Hihetetlen. Jó. Ja, és most már tarthatnak ítéletet is mások felett. De jó. De én nem akarom, mert különben is egyetlen fontosabb rabunk, az a Alexius, az vele kapcsolatban meg még nem döntöttem, hogy mégis mi a fenét csináljak. Úgyhogy szerintem lehet, hogy ennyibe hagyom ezt a dolgot, még nem ítélkezek senki felett. Hát most így leugrottam. Na, de nézzük, akkor lehet, hogy... Hát... Kíváncsi leszek, hogy hogyan lehet még fejleszteni. A főterem. Vagy trónterem, ahogy tetszik. Kíváncsi vagyok, hogy lerakták-e vajon a trónt nekem. Az mondjuk király lenne. És itt is van. A sárkány koponyából készült trónom. Ilyen érdekes. Na mindegy. Keressük meg a többieket, itt vannak még szorléciai nemesek. Erre mi van? Nézzük. Itt van Fiona is. Hogy látom, az adományosoknak a megmaradt vezetője. Dorian. Igen. One moment you're trying to restore order in a world gone mad. That should be enough for anyone to handle, yes? Then, out of nowhere, an archdemon appears and kicks you in the head. What? You thought this would be easy? No, I was just hoping you wouldn't crush our village like an anthill. Sorry about that. Archdemons like to crush, you know. Can't be helped. Am I speaking too quickly for you? Egyáltalán nem. You don't need to worry about me. I can keep up. Yes, I noticed that. Did you now? Certainly. If you were a slack-jawed yokel, you'd already be dead. Kösz. I always assumed the elder one behind the Venatori was a magister, but this is something else completely. In Tevinter, they say the Chantry's tales of magisters starting the Blight are just that. Igaz. But here we are. One of those very magisters, a dark spawn. Tehát az egyház tanítása ebből a szempontból igaznak. You know how it is. Not us. They say dark spawn were always there. Magisters and the Blight aren't even related. Is that a surprise? Yeah. No one wants to admit they shit the bed. But if Corypheus is one of the magisters who entered the Black City and he's dark spawn, what other explanation is there? Feldúltnak Why does tűnsz. that make you angry? Because the Imperium is my home. Az I rendben knew what van. I was taught couldn't be the whole truth, but I assumed there had to be a kernel of it, somewhere. But no, it was us all along. We destroyed the world. Még nem Last pusztult I el. checked, the Blights hadn't actually destroyed the world. Not for lack of trying. Hmm. If they were more clever, they'd have unleashed something that would really do the job. No one will thank me whatever happens. No one will thank you either. You know that, yes? We don't know what will Senki happen. se tudja. Nobody does. An optimist! Persze, hogy optimista Such a vagyok. rare breed. I've stumbled upon a unicorn.
All I know is this. Corypheus needs to be stopped. Hát, Men like him egyetértek, ruined igen. my homeland. I won't stand by and let him ruin the world. Oh, and congratulations on that whole leading the Inquisition thing, by the way. Kösz. Na, most a kunári operációs. Ó, itt mi van? Hát, semmi olyan, ami érdekes lehetne ebből a szempontból. Az mi? És mindig kapok majd ilyen feljegyzéseket, hogy mit lehetne még javítani az erődön. De jó, örülök neki. Te ki vagy? Greetings to you, Inquisitor. I am to serve as assistant to any research concerns. Yeah. You'll find my skills are exceptional. I hope they prove useful. You're taking over the duties of Yes. A death provided the vacancy. My skills will ensure that you do not miss her ability. I am to aid in the research. What makes you... I remember being fond of animals. I don't remember why. Yes, I remember that being a difficult time. Adequate. Aha, akkor te is ugyanaz. Egy meghalt, helyette jött egy másik. Ezért olyan fura, amikor annál a résznél voltam, és így hullottak el csak úgy az emberek. Egyet megmentettem a Havenben, másik meghalt. Na, itt van Leliana. I'm sorry. So Na, The names of those we lost. yeah. I must blame me for this. Hát ez igazából we Corypheus all saw who hibája. attacked us. We know exactly who to blame. I keep wondering if I could have done something different. When the first of my lookouts went missing, I pulled the rest back, awaiting more information. If they'd stayed in the field, they could have bought us more time. I was afraid to lose my agents. And instead we lost Haven. Hát de azért tetted már foglalkozni You look az out for your embereiddel. That's a good thing. Is it? My people know their duty. They know the risks. They understand that the Inquisition may call upon them to give their lives. Our people aren't tools to be used and discarded. Your instincts were right. Their lives matter. Can we afford such sentimentality? What if Corypheus? We are better Yeah. than Corypheus. Yeah. Nem kell eszközként gondolni amúgy emberekre. Feltétlenül. Itt akkor nincsen senki más. De jó, hogy belementem az embertömegbe. Aha. Fast travel. Csú. Vagy nem semmi az hely. Hát jó. Szerintem akkor innen fogom folytatni többiekkel való beszélgetés, kornak a megkeresése és a hasonló dolgokkal. Úgyhogy szerintem ki van még itt? Solasal, Dorian. Igen. Jó.
Na, még sokszor el fogok tévedni ebbe az erődbe, hogy látom. Mindegy. Na hát. Lehetne a gyors utazást használni, de én most nem szeretném. Úgyhogy innen fogom folytatni a felfedezést az erődnek.